Az Orbán-féle maffia államban még csak pályázni sem kell ahhoz, hogy 35 éven keresztül kaszáljanak a kaszinó bizniszen, állítja a Jobbik. A párt szerint következmények nélkül ilyesmi csak néhány banánköztársaságban történhet meg. Nunkovics Tiborral beszélgetünk. Aki a Jobbik frakcióvezetője, jó estét! Jó estét, frakcióvezető helyettese, igen, egész pontosan. Az, hogy van egy ilyen koncesszió, az nem az első. Lehet, hogy nem is az utolsó, ugye halljuk az autópálya üzletet, és halljuk az ahhoz fűződő kormányzati reményeket. Ez most annyiban különbözik, hogy olyan, mint amikor lerántjuk a takarót, és kiderül, hogy meztelen, aki ott fekszik? Tehát most mindent látunk? Ez jóformán semmivel nem különbözik szerintem az autópálya koncessziókba adásától. Tehát itt is azt látjuk, hogy 35 évre tulajdonképpen talán csak annyi a különbség, hogy itt most saját körökbe osztották ki újfent. Igen, arra lehetne mondani, hogy azt egy világcég elnyeri, igen vagy nem, majd meglátjuk. Vannak feltételezések erre is. A közös pont az itt nyilván... ez meg nem, ez két magánember. Igen, a közös pont az nyilván az, hogy tulajdonképpen a magyar társadalmat, a magyar adófizetőket fosztják meg jól jövedelmező vállalkozásoktól. Tehát ennek a hasznát a magyar embereknek kellene látnia. A kaszinó is egy olyan terület, vagy a szerencsejáték is egy olyan terület, ami pluszt hozhat a magyar államnak. Egyébként az autópályák is egy ilyen terület, és ezt most kiadja a magyar állam a kezéből, ha azt vesszük fillérekért. Tulajdonképpen a nagy haszon viszont nem a magyar emberekhez jut, hanem külföldi befektetőkhöz, lásd az autópályák esetében, vagy éppen a Fidesz gazdasági holdudorához. Na de én arra gondoltam az előbb, hogy amikor az megtörténik, hogy Suttyonban törvénymódosítanak, önök észrevették ezt a törvénymódosítást a parlamentben? Már a Jobbik frakciója? Nyilván voltak erre utaló jelek, és azt egyébként a vitában el is mondtuk, hogy nyilván nem támogatjuk az ilyen jellegű módosításokat, de hát egy kétharmados Fidesszel szemben a parlamentben nagyon keveset lehet tenni. Szóval tudták, hogy valami nem lesz ezzel kerek. Az biztos, nem tudtuk, hogy erre készülnek, nyilván ezt valószínűleg csak a legbelsőbb körök tudhatták, nyilván a parlament ellenzéki politikusainak erről nem volt tudomása. Hát ez a módosítás arról szólt, hogy nem kell megvárni a koncesziós időszak végét, és nem kell nyilvános pályázattal a koncesziót odaítélni valakinek, ezt meg lehet csinálni előrehozott eljárásban, ajánlattétel alapján. Így most van. ez történt, 24-ig lehetett volna ez a koncesszió azoknak a kezében, akiknek most a kezében marad. Miért volt ez ilyen sürgős? Így van. Hát elképzelhető, hogy a Fidesz azért készül már a B tervre, tehát arra, hogy elveszíti a választásokat az ellenzékkel szemben, az ellenzéki összefogással szemben. Láthatjuk, hogy az autópályáknál sem véletlenül nőtt meg 35 évre ez az időszak, ez a koncesziós időszak, itt most a kaszinóknál is, ami egyébként korábban csak egy 4-5 éves időszak volt, és ugye ezt felezték, most megeltelt az idő fele, ezért tudták újra ezzel a törvénymódosítással ugye kiadni a koncesziós jogokat egy ilyen, hát tényleg egy hatalmas időintervallumra, ami szerintem a mi szemünkkel tulajdonképpen beláthatatlan ez a 35 év. Nem, hát ez majd csak az örökösök számára lesz igen hasznos, tehát 35 év múlva a 2050-es években kell újra pályáztatni ezeket a jogokat. Így van. Egészen addig napi 30 milliót hoz, így számolták? Körülbelül igen. Ezt nem tudom, hogy be tudjuk-e látni így a saját életünkben, hogy napi 30 millió forintos árbevétellel. Hát igen, mit lehet kezdeni, mennyi mindent. Ez a 30 millió forint, ez most is naponta odaáramlik? Én azt gondolom, hogy ez a Covid időszak alatt azért láthattuk, hogy még akár nagyobbra is rúghat. Tehát ugye a kaszinók egy kivételes helyzetben voltak ebben az időszakban, és a Fidesz, ugye Orbán Viktorék sokáig tartották a hátukat a kaszinók miatt, hogy ők voltak tulajdonképpen az egyetlen olyan idézőjelben vendéglátóipari egység, amely nyitva lehetett, ugye az éttermeknek, bároknak be kellett zárni. Valóban, de a kaszinók azok továbbra is nyitva lehettek. Nyilván érzékelhető volt az, hogy ott megnőtt a forgalom ennek hatására. 2022 választás. Megkérdezem, erről tegnap is beszélgettünk már jogászokkal, és hogy képzeli az ellenzék ezeket a jogosultságokat visszaszerezni? Mert hogy ugye a törvény pont arról szólt, hogy ezt meg lehessen csinálni, tehát törvényesen kerül most hozzájuk. Nyilván több forgatókönyv is van, tehát az egyszerűbb eset az lenne, hogyha az ellenzéknek sikerülne kétharmaddal győznie, és egyébként a jelenlegi választási rendszer ez lehetőséget ad. Na de ettől még náluk törvényesen van a koncesszió. Így van, de a törvényeket lehet módosítani, éppen úgy, ahogy a Fidesz is teszi, miért ne tehetnénk mi meg ugyanezt, és visszaadnánk a magyar embereknek azt, ami hozzájuk tartozik. Na de hát akkor a tulajdonhoz fűződő joggal mi lesz?
Nyilván A jogállamisággal mi lesz? nagyon sok jogász dolgozik ezen a kérdésen. Én magam nem vagyok jogász, és így ilyen módon nem merek így mélységekbe belemenni ebben a témában, de a megfelelő időben meg fogják kapni, mindenki meg fogja kapni a megfelelő választ erre. Unkovics Tibor, Jobbik. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen.